Kérem elsőként a két nyugdíjba vonuló igazgatónk elismerő oklevelét adját érsek atya, Leskó Ferencné és Liktor Tamás úr. Leskó Ferencné az Apci Apáczai Csere János Katolikus Általános Iskola idén nyáron nyugdíjba vonult igazgatója. Az Apáczai Csere János Katolikus Általános Iskola alapító igazgatója szilárd keresztény erkölcsi alapokon álló munkájával kivívta a tanulók, szülők, munkatársak egyöntetű elismerését. Személyes példájával a katolikus közoktatásban végzett munka kitűnő alapját teremtette meg. Az igazgatói munkaközösség vezetését körültekintően, napra készen, segítő és a napi problémákat közösen megoldó hozzáállással teszi. Az intézményben 7 évig igazgatóhelyettesként és immár 10. éve pedig igazgatóként irányítja a pedagógiai szakmai munkát, kollégái tevékenységét. Nagyon sokat dolgozott azon, hogy az Apci gyerekek megújult, korszerű, minden tanulói és szülői igényt kielégítő körülmények között végezhessék tanulmányaikat. Ennek érdekében számos pályázatot kutatott fel és nyújtott be, melyek nagy számban sikeresek voltak. 2015-ben miniszteri elismerést kapott nyugdíjba vonulása alkalmából, melyhez mi is gratulálunk. Köszönjük szolgálatát! Liktor Tamás, a Hangonyi Szent Anna Katolikus Általános Iskola idén nyáron nyugdíjba vonult igazgatója. Vezetőként, illetve pedagógusként végzett munkája példa lehet mindenki számára. Mindig nagy odafigyeléssel, példamutató pedagógushoz, vallását gyakorló keresztény személyhez méltóan élt. Családi, baráti kapcsolatai szintén példaértékűek. Kollégáival és a gyermekekkel mindig a hitét aktívan gyakorló pedagógusként ténykedett, viselkedett, magatartásával, hozzáállásával, jó példaként szolgálva, mint vezető. Minden szent misén jelen van vasárnaponként, vallási ünnepek alkalmával. Köszönjük munkáját, gratulálunk az elismeréshez. Most a Szent Gellérdi ezüst fokozatát fogja érsek atya átadni. Kérem Andáné Henrik Máriát, a Török Szent Miklósi Bercsényi Miklós Katolikus Gimnázium és Kollégium általános iskola óvoda Szent Kristóf tag óvodájának vezetőjét. Andáné Henrik Mária óvodapedagógus. Több évtizedes óvodapedagógusi munka után a katolikus óvodában találta meg azt a környezetet, ahol a hite és a munkája egybefort. Példaértékű a családi életre nevelésben, a zarándoklatokban, a katolikus népkörben, a Török Szent Miklósi Szent Erzsébet Karitász csoportban, illetve a katolikus óvodák vezetőivel végzett munkája. Köszönjük munkáját! Szintén a Szent Gellérdi ezüst fokozatát kapja Nagy Árpádné, az Egri Szent Imre Katolikus Általános Iskola és Jó Pásztor Óvoda iskolatitkára. Nagy Árpádné született Rendek Ágnes, 1995-től dolgozik az intézményben. Munkáját lelkiismeretesen, határidőre végzi. Segítőkészsége miatt szívesen fordulnak hozzá gyerekek és kollégák egyaránt. Tevékenyen részt vállal az intézmény lelki életének szervezésében. Nyitott személyisége, hitélete a tantestülethez, a gyermekekhez fűződő közvetlen kapcsolata indokolja a díjat. Gratulálunk az elismeréshez! A Szent Gellérdi ezüst fokozatában részesül Sebes Péter igazgató úr, a Sátoralja újhelyi 5. István Katolikus Középiskola általános iskola és óvoda igazgatója.
Sebes Péter 2006-tól az Árpádházi Szent Margit Általános Iskola igazgatója. Részt vett a katolikus köznevelés Sátoraljaújhelyi kiszélesítésében. Előkészítette az 5. István közgazdasági szakközépiskola átvételét, majd az általános iskola és a középiskola egyesítését, a gimnázium elindítását. A következő tanévtől induló katolikus óvodával a Sátoraljaújhelyi katolikus oktatás és nevelés lehetősége 3 éves kortól 20 éves korig biztosítva lesz. A helyi egyházak vezetőivel jó kapcsolatot ápol. Következetes, baráti stílusa, nyitott személyisége alkalmassá teszi őt arra, hogy megszólítsa a szülőket, a város vezetőit, az egyházi személyeket. A helyi egyházközség és a katolikus oktatásért alapítvány kuratóriumi tagjaként is fontos szerepet tölt be. Köszönjük munkáját! A Szent Gellér díj ezüst fokozatában részesül a katolikus oktatásban és nevelésben végzett kiemelkedő szolgálatáért Szőlősiné Rab Sarolta, a hevesi újtelepi katolikus általános iskola pedagógusa. Gratulálunk! Szőlősiné Rab Sarolta biológia földrajz szakos tanár. 1976. szeptember 1-től dolgozik az újtelepi katolikus iskolában és jogelődjeiben. Magas szintű szakmai tevékenységével, pontos, precíz munkavégzéssel, a tanított tantárgyak megszerettetésével gyorsan kivívta a kollégái, a gyermekek és a szülők tiszteletét. Az egészségfejlesztéssel, környezetvédelemmel kapcsolatos tevékenysége, heves város értékeinek megismertetése kimagasló. A gyermekek iránti szeretete, empátiája áthatja munkáját. Igazgatóként az oktató-nevelő munka színvonalának emelését, az ehhez tartozó személyi és tárgyi feltételek megteremtését, a pályázatokban való jeleskedését, az iskola mai arculatának kialakítását köszönhetjük neki. Címzetes igazgatóként és hívő katolikusként az iskola javáért, a gyermekek mindenek felett álló érdekéért tevékenykedik. Gratulálunk az elismeréshez! A Szent Gellér díj arany fokozatában részesül Tolmájerné Borbé Zsuzsanna, a Gyöngyösi Vakbottyán János Katolikus Műszaki és Közgazdasági Középiskola és Kollégium igazgató helyettese. Tolmájerné Borbé Zsuzsanna történelmet és közgazdaságtan tanít. Az iskola egyházi átvételét követően igazgatóhelyettesi és igazgatói feladatokat vállalt, amelyet nagy odaadással, szakmailag megalapozottan végzett. Jelenleg az iskola nevelési igazgatóhelyettese. Az újabb feladatban is sok oldalúságát, terhelhetőségét, az iskoláért érzett felelősségvállalását bizonyította. A Szent Bertalan plébánia aktív tagja, az intézményben markánsan képviseli hitét. Szakmailag és emberileg a kollégák, a tanítványok és a szülők számára példamutató. Gratulálunk az elismeréshez! A Szent Gellér díj arany fokozatában részesül dr. Kristonné Kis Klára, a Tiszafüredi Szent Imre Katolikus Általános Iskola és 3 királyok óvoda igazgató nője. Dr. Kristonné Kis Klára, biológia technika szakos tanár. 1988-tól intézményvezető helyettesként dolgozott. 2012-től a katolikus intézmény vezetője. Szolgálatát meghatározza vallásos meggyőződése, amelynek nagy szeretettel, empátiával, türelemmel ad hangot. A Tiszafüredi Egyházközség és képviselőtestület tevékeny tagja. Személye példaértékű kollégái, a gyermekek és családtagjaik számára. Köszönjük munkáját!
és ismét csak a Szent Gellérdi aranyfokozatában részesül Vodila Józsefné, a Diósgyőri Szent Ferenc Római Katolikus Általános Iskola pedagógusa. Vodila Józsefné született Szaniszló Ilona történelemszakos tanárként közel 40 éve tanít. Következetes, kitartó és színvonalas szakmai munkájával, tevékenységével, érzékenységével a pedagógusi hivatás olyan gyakorlatát valósítja meg, mely a rábízott tanulók személyiségének kibontakozását segíti. Elkötelezett pedagógus, lelkesen mesélő nagymama, felkészült, nyitott és pozitívan kommunikáló, keresztény értékeket képviselő ember. A diák színpad vezetőjeként a misztérium játékok színpadra állításával nem csak az intézmény tanulóinak és szüleiknek, hanem a Diósgyőri Egyházközség híveinek és a Fráter György Katolikus Gimnázium tanulóközösségének is felejthetetlen élményeket szerzett. Köszönjük munkáját, gratulálunk az elismeréshez!